Keresd! Keresd! Fogd meg! Gyerünk előre! Gyerünk, okos! Gyerünk, csapa! Gyerünk, keresd tovább! Csapa! Gyerünk! Csapa! Gyerünk! Okos! Jó van! Csapa! Okos! Gyerünk, csapa! Okos! Gyerünk! Keresd tovább! Keresd tovább! Jó, keresd tovább! Gyerünk előre! Gyerünk! Csapa! Gyerünk, okos! Bravo, Aldo! Most szagas volt. Gyerünk! Bravo, Aldo! Bravo, okos! Bravo, Aldo, bravo! Gyerünk tovább! Keresd meg! Gyerünk tovább, okos! Bravo! Fogd meg! Okos vagy, jó van, bravo! Jó van! Okos, itt a szarvas lesz! Jó van!